A helyszín, ahol Stanek Böbe a munkapad fölé hajol, a gödöllői Ganz műszerművek, munkáslányok, akik mérnöki precizitással dolgoznak. S hogy hol szokták ezt meg? Többek között itt a repülőtéren is, ahol Stanek Böbe és 6 bátor társnője ezt a férfias sportot űzi. Íme 7 lány a válogatott keretből. Nézzék ezeket a divatos tupírozott hajra való sisakokat, a kecses alakokat, amelyekre most 30 kilós hátizsák nehezedik, s a nyugodt lépteket, amelyekkel a gépet megközelítik. Stanek Erzsinek ez lesz az 1500. ugrása, de ehhez nyugodtan hozzászámíthatunk még egyet, ugyanis gyerekkorában egyszer leugrott egy sufni tetejéről.